Nevezzük inkább egyelőre ezt egy színházi játéknak, aztán a végén beszélhetünk róla, hogy ez nektek egyáltalán ez volt-e. Hát, ha valakinek még könnyebb úgy ezt az egészet elhelyezni, akkor nevezzük valamifajta közös gondolkodásnak. Pár héttel ezelőtt rajztanárotok Bori tanár úr a Magyar Zenecsatorna, az MTV egyik képzőművészeti pályázatára benevezte az osztályt, aminek a témája a szabadság, és hát az a jó hír, hogy ez a pályázat nyert. A cél, hogy a szabadság témakörében elkészüljön egy ilyen képzőművészeti alkotás. 5 napunk van rá, az idő rövidsége miatt szükséges, azt gondolom, hogy legyen ennek a folyamatnak egy vezetője. Én ezt nagyon szívesen elvállalom, annál is inkább, mert mégiscsak én vagyok a rajztanár. És azt gondolom, hogy a legalkalmasabb egy falfestmény lenne erre az alkalomra, tehát hogy megjelenítsük ezt a szabadság témakört. Nagyon jó alkalom, tehát komolyan, tehát szerintem ez, én nem értek hozzá, életben nem festettem semmilyen falat, tehát én nem értek hozzá. Őszintén szóval nekem nem is ez a legfontosabb ebből a dolog. Biztos nagyon fontosak ezek a technikai részletek is, de az, hogy miről szól ez, és hogy mi ezt együtt csinálhatjuk. Tehát szerintem ezt se elfelejteni, se figyelmen kívül hagyni. Én ezt egy annyira kulcs szónak érzem mindannyiunknak a szempontjából, hogy ez miért olyan fontos, mert ez a központi gondolat. Itt ez a fontos, és hát ezzel azt hiszem, nagyjából le is tudom azért a rajztudásomat. Ebben így mindannyian együtt lehetünk, én is, ti is, az egész iskolát, sőt az egész kerületet képviselve, ez nagyon, én ebben tényleg nagyon örülök, hogy ti lettetek azok, akik ezt. Tehát tényleg azért ne felejtsük el, hogy ez egy alkotás, aminek meg kell születnie, 5 napunk van rá. Hát ez egy madár, aki repül föl és elszakítja a saját láncait, ugye? Igen. Mik voltak azok a fogalmak, amiken gondolkoztatok? Béke, nyári szünet, madarak, égbarátok, lehetőségek, döntésjoga, jogok, szólásszabadság, szabad szerelem, egyetemi élet, függetlenség és EU és utazás. Ez alaphelyzetben egy lyukas-zászlót ábrázol, és itt a lyukon keresztül látjuk a horizontot, a naplementét, felhőket, a repülő madarakat, felhőket, pillangókat. Ez egy szabadságszoba lenne, itt az olajág, itt a feje a szabadságszobának, és ez a 2 keze, ami az egyik nem maradt, csak így a másik van. Ez itt a Herből egy szereplő, így van. Itt egy békejel a pólóján, meg egy füves cigel szájában, és hát ennyi. Erre a madárra szavaznék, következő módon a madár kerül arra a részre, a bilincs pedig itt kijön, ezáltal közötte pedig a gyönyörű hátteret biztosíthat neki az, hogy kifelé nézünk a napfénybe, esetleg az őszi tájra, vagy a téli tájra. Tehát ez a kép, és művészetileg ez teljességgel kifejezheti, és jelképé válhat itt az iskolában. De bocsáss meg, talán most arról beszéltünk, hogy az osztály együtt hoz létre valamit. Én értem, hogy itt az egyik csoport, tehát nyilván nem 2 embernek a gondolatát látjuk itt a rajzon, de azért ez egy picit túlzásnak tűnik így elsőre, hogy az osztály egészére ráértőség egyetlen képet, miközben még nyugodtan, tehát itt lehetne gondolkozni, vagy összevegyíteni a 3-at. Nem akarok beleszólni technikailag a de dologba. beleszóltál most, nagyon keményen beleszóltál, úgy érzem a munkámba. Nem, Gábor, azt értsd meg, hogy ez ugyanúgy egy szakma. Hát ez most egy ilyen majdhogy nem egy ilyen diktatórikus kiválasztás, amiközben sem meg nem hallgattál bennünket, se nem szavaztunk róla, tehát ilyen alapdolgok maradnak ki, miközben te rábólintasz valamire. Én vagyok ennek az egésznek a felelőse, és én vagyok az, de te aki senki nem kérdőjelezik meg, hogy te vagy a felelős ennek a dolognak, hát most csak azt ezt látom, kérdőjelezed meg szerintem nagyon erősen. Nem, te kérdőjelezed meg az egész mindannyiunknak a gondolatait egyben. A hozzáállásod szerintem ez a dologhoz, ami totális tévúton jár, ez egy ilyen parancsuralmi, nem tudom micsoda, amit te csinálsz, miközben itt meg lehetne hallgatni az osztály véleményét, lehetne dönteni, szavazni, nem tudom micsoda, hogy egy ilyen egységes koncepció legyen. Szóval ne arra, hogy én ezzel nem tudok azonosulni, de hogyha nagyon kötöd az ebet a karóhoz, akkor persze lehet, mindent lehet. Persze, így jó, is, hát akkor így is lehet. akkor nem biztos, hogy velem együtt kell ezt megcsinálni. És nem a felelősséget választani legalább. Jó, hát akkor lehet, akkor biztos neked van igazad, tudom, hogy legyen neked igazad, de szerintem ez egy tévút.
Akkor lehet, hogy nem velem kellett volna csinálni ezt a projektet, Nem akkor veled választottál volna csináltam a ezt a másik projektet, osztályt, sajnos. vagy akkor gondolkoztál volna a Persze, másik partnerben. gondolkozzál. Akkor nem rám kell erőltetni ezt az egészet. Persze, menjél el, az a legjobb. Nézzünk rá erre az elmúlt 4-5 percre teljesen kívülről. Tehát azt a helyzetet, amiben most itt együtt voltunk itt a fal előtt, azt most tekintsük úgy, mintha kicsit kívülről elemeznénk. Szerintem arról volt szó, hogy a szabadságról kell valamit megjelenítenünk, és ebben az esetben a döntésünk szabadságát és jogát próbálta meg valaki elvenni. Aha, tehát szerinted erről Mert hogy szólt itt az a arról is podcast. lenne szó, hogy ugye Értem. mi döntjük el. Jó, nem az a kérdés, hogy ki szimpatikus, de ha megtehetnéd, hogy a két tanár közül valamelyikkel beszél, melyikkel beszélni? Miért? Hát én is egyetértek, hogy hát szerintem mindenkiét kéne tisztelni, hogy mindenki mit gondol. Aha, de akkor lehet, hogy a mi beszélgetésünk arról szólna, hogy megerősítjük egymást ebben a dologban. Hát Értem. Hát akkor a rajztanárral, Miért? hogy meggyőzöm az érveimről.